Most ez a kiállítás sokkal nagyobb lett, sokkal több jármű van itt, és egész nyáron meg lehet nézni, 2-től vasárnapig, délelőtt 10-től este 6 óráig vagyunk nyitva. Az északi járműjavító történetét mutatjuk be, és több olyan híres vasúti jármű van itt, mint az első 424-es, az Árpád motorvonat, vagy éppen a Szellem, a leggyorsabb magyar gőzmozdony. Azokat a darabokat lehet megnézni, amelyek az elmúlt években kerültek a múzeum gyűjteményébe. Jöjjenek el, gyertek el, érdemes megnézni a Közlekedési Múzeum időszaki kiállítását. Sziasztok! Üdvözlök mindenkit itt a Klasszik Kaszni legújabb különkiadásában, amiben ellátogattunk az északi járműjavítóba, és nem csak az eddigi legnagyobb, de legidősebb kasznikat is hozzuk el nektek, amivel segítségünkre lesz Katalin, a múzeum kurátora. Ő fog nekünk mesélni mozdonyokról, dízel, gőzös vonatokról és vagonokról is. Szia Katalin! Szia! Szeretettel köszöntök mindenkit az északi járműjavító területén, itt Kőbányán. Ugye itt, ahol állunk, ez az északi járműjavító területe, amit 2009-ben zártak be, és ennek a dízelcsarnokában épül majd meg a Közlekedési Múzeum, és nyílik majd meg az új állandó kiállításunk sokkal több és nagyobb tartalommal, mint amellyel a Városligetben működött. Volt villanymozdonyjavító műhely ma az Opera színhelyéül szolgál, és mi pedig itt a dízelcsarnokban rendezzük majd be bővített kiállításunkat, és most az időszaki kiállításukban pedig ugye elsőként is a múzeum ikonjának számító 424-est láthatjuk. Ez az 1-es pályaszámú gép, amelynek tervei már 1917-ben papírra vetődtek Láner Kornél jóvoltából. Az első világháború, amely 1914 és 1918 között zajlott, sajnos ennek a mozdonytípusnak, ennek a mozdonysorozatnak a megépítését is megkésleltette, és az első példányát 1924-ben építették meg. Ilyen sorozatú jármű 1984-ig közlekedett a magyar pályákon. Az utolsó menetrend szerinti személyvonatot is egy ilyen típusú mozdony húzta. Ennek a 353-as pályaszámú mozdonya, amely ma Tokaj állomáson van kiállítva. Magáról a mozdonyról annyit kell tudnunk, hogy egy szerkocsis gőzmozdony, és hogyha fölmászunk magára a mozdonyra, akkor látszik az, hogy milyen hatalmas monstrum, mekkora tömeget kellett megmozgatnia, és ehhez mekkora nagy szerkocsi kellett, hogy közlekedni tudjon. Ez a 424-es gőzmozdony, a beceneve Nurmi, a finn futóról kapta, aki ugye több olimpiai érmet is szerzett, hiszen olyan sebes mozgású volt, mikor megépítették, hogy maximum 90 km/h tudott haladni. Az egyik legmagyarabb mozdonynak is nevezték hajdanán. 514 darab épült, ugye ez egy 4 csatlós mozdony, amelynek a beceneve nem csak Nurmi, hanem bivaj is, hiszen olyan erős volt, mint maga a bivaj. És hogyha fölmászunk a mozdonynak a konyhájába, akkor azt is láthatjuk, hogy egyáltalán milyen kép tárult a mozdonyvezető elé. Maga a mozdony és a hozzátartozó szerkocsi, amelyből áll.
Most a látogató kedvéért, hiszen gőzmozdony ma már csak nosztalgia üzemben közlekedik, kis táblákkal segítettük, hogy az egyes műszerek mire is szolgálhatnak, vagy szolgálhattak az egykor működőképes gőzmozdonyon. Ugye ez a 001-es példánynak az a sajátossága, hogy elkerült Horvátországba vagy az akkori Jugoszláviába, és 1997-ben egy magyar mérnök fedezte fel a zágrábi fűtőházban, hogy egy valószínűleg magyar származású gép áll leselejtezve, és neki köszönhetően került Magyarországra vissza a mozdony, és a Közlekedési Múzeumnak a gyűjteményébe, és vált a Városligeti Múzeumnak és egyben magának a Közlekedési Múzeumnak az ikonikus járművébe is. Ma ilyen sorozatból 2 az, ami üzemképes, a 009-es és a 247-es pályaszámú mozdony. Ugye ezt a részt nevezzük a mozdonykonyhának, tehát itt állt a fűtő, a mozdonyvezető, és itt volt a szerkocsi, ugye, amelyben elhelyezkedett a szén. Ez 9 tonna szenet tudott összesen magába foglalni, és ugye innen lapátolta a mozdonynak a kazánjába a fűtő a szenet, és ugye érdekessége még ennek a sorozatnak, hogy ugye folyamatosan fejlesztették, hiszen 1984-ig közlekedett, és nagyon sok magyar fejlesztés található rajta. Ugye, ami nagyon-nagyon fontos, a kazánnyomásmérő, hiszen magának a gőzmozdonynak a működéséhez ugye szén kellett, és víz, ami a legfontosabb, és ugye maga a víz a gőzzé való átalakítása biztosította az egyes eszközöknek a működését, és ugye magát például a fékezést is, és ugye azt szokták mondani, hogy a fűtő, amit nagy, nehéz fizikai munkával és beletett a kazánba, és átalakult gőzenergiával, azt a mozdonyvezető akár egy fékezéssel el is pazarolta. És akkor mehettünk tovább. És akkor, hogyha a gőzkorszakból átsétálunk a dízelkorszakba, ugye a gőzkorszakkal párhuzamosan kezdődtek meg az új mondatási nemeknek a megjelenése. Itt elsősorban ugye a dízel és a villamos vontatásra gondolunk a gőz mellett, és ha átsétálunk a dízelkorszaknak az egyik legikonikusabb járművét, az M44-es Bobót láthatjuk, amely egy Ganz gyártmányú tolató mozdony. Ez mind a mai napig közlekedik a magyar vasutakon, és tolatószolgálatot lát el többek között a nagyobb pályaudvarokon, a keletiben, vagy éppenséggel a nyugatiban is, akár több alkalommal is lehet látni a dízel vontatásnak eme termékét. És ugye, ha már dízelcsarnok, hisz ez a dízelcsarnok többek között azért ezeknek a járműveknek is a javító helye volt. Próbáltuk a kiállításunkat a dízelcsarnokban megtalált képekkel is színesíteni, és magáról az átadásról, az itt folyó munkákról gyűjtöttünk össze képeket, és egy kisebb, rövidebb szöveggel is összefoglaltuk, hogy milyen élet is folyhatott itt az északi járműjavító dízelcsarnokában. Ha már dízelcsarnok, akkor érdemes azt is megemlíteni, hogy itt 1963-ig folyt gőzmozdony javítás. Ezt követően az villany és a dízelmozdonyoknak a dominanciája mutatkozik meg egyértelműen mind a javítás, fővizsgáztatás terén. És ha már annyit említettem az M44-es dízelmozdonyt, másszunk föl rá, és nézzük meg, hogy itt milyen szolgálatot is láthatott el maga a mozdony, miben más ez. Ugye már látszik magában a színezetében is, hogy megkülönböztetettek a dízelmozdonyok, illetve a gőzmozdonyok. A legtöbb gőzmozdony általában fekete színű volt, de vasúttársaságok válogatták, például a Déli Vasútnak a mozdonyai
azok zöldek voltak. A dízelkorszak más vontatási nemet jelentett, és ezzel kapcsolatban ugye másfajta hozzáállást is. De láthatjuk, hogy itt már egy zárt terű, egy komfortosabb munkavégzés történt a vasutasok részéről. Itt már nem volt szükség fűtőre, a mozdonyvezető egymaga is elláthatta a szolgálatot. Kis piktogramokkal pedig próbáltuk segíteni a látogatót, hogy eligazodjon, hogy mit is jelenthettek az egyes műszerek. Ugye ez a legnagyobb sorozatban gyártott dízelmozdony a magyar vasutakon, ebből 918 darab készült, nem csak a hazai, hanem külföldi megrendelésre is, ugye hasonlóan a 424-eshez, amit például Szovjetunióba is exportáltak, ebből a járműből is külföldre is gyártotta a Ganz, és egy nagyon nagy sikerű járműről beszélhetünk. Ugye ez egy zárt terű, tehát egy sokkal komfortosabb, egy vezetőállású, de mind a két irányba lehetett mozgást végezni, tehát akár tolatott, akár pedig vontatott a jármű. És hogyha tovább megyünk, akkor láthatjuk, hogy a két bobó között, a 032-es és a 040-es pályaszámú bobó között két vitrint helyeztünk el. Ezek a vitrinek M61-es Nohab alkatrészeket, M62-es Szergely és V43-as Szili alkatrészeket tartalmaznak, illetve egy Noha modellt is. Ugye ezeket a járműveket mind-mind itt szervizelték, és ugye a V43-as Szili volt a fő profil, amelyet sajnos a jelen kiállításban nem tudtunk egy az egyes méretben bemutatni. Ha a kiállításban sétálunk, akkor nagyon fontos még a dízel vontatáshoz, illetve magához a vontatáshoz kapcsolódóan egyrészt megnézni magának a dízelmotornak a metszetét, amely maga a dízel vontatásnak a legfontosabb kellékét, a dízelmotornak a működését szemlélteti. És ugye, ha már szó volt a vontató járművekről, akkor nagyon fontos az is, hogy miken gurulnak ezek a járművek. És nem csak az a fontos, hogy ezek szervizelve legyenek és megfelelő műszaki állapotban guruljanak le a magyar vasútpályákra, hanem az is fontos, hogy milyen kerekeken. És ennek megfelelően ugye nagyon fontos a kocsivizsgálóknak a szerepe, hiszen többek között az ő felelősségük is az, hogy egy vonat biztonságosan eljusson a céljához. És ugye, ha megszólaltatjuk a vasúti kereket, akkor mi magunk is hallhatjuk, hogy milyen veszélyes lehet akár egy rossz kerékkel is utazni. Ha meghalljuk ezt a hangot, hallhatjuk, hogy ez nem éppen egy olyan csengő hang, amivel szeretnénk, hogy találkozzunk ehhez képest. Hogy ilyen hangot hallasson a kerék, ez többek között amiatt is lehet, hogy vagy rossz az öntési technika, nem volt megfelelő az alapanyag, vagy egyszerűen csak eltörött maga a kerék, és ezáltal nem biztonságos vele a tovább történő utazás. És ha már a demonstrációs eszközöket is kipróbáltuk, és beszéltem és említettem a villamos vontatást, akkor átsétálnánk a Kaddó mozdonyhoz, amely szintén egy hungarikum, abból a szempontból, hogy egy magyar mérnök tervezte meg, és hozta meg az áttörést a magyar villamos vontatásban.